Ne trüttyölj. Mamma. Anyu. Mamma. Nem. Nem. Ne nyúlj a szába. Mamma. Mondd. Mamma. Mamma. No. Olyan szépen mondtad eddig. Add eddig. Akkor tudod, mit csináljunk? Tapsi. Na. Tapsi. No? Nem? Semmi produkció. Tapsi. Hopp. Tapsi. Mi ez ott? Ding. Mamma. Hops, kitakartam a kezemben egy kicsit a A képet. puci. Adél, hát szia, Mia! Úgy ügyes, jaj, de ügyes nagyon. Mondta, hogy apu. Mamma. Ba. Na mondja. Hang nem adja el a torkát. Adél? Csalódás. Óriási csalódás. Puszi! Mamma. Jézus Mária! Adél!